megtartotta soros ülését Karcagváros önkormányzatának képviselőtestülete, ahol kitüntetés átadására is sor került. A testületi ülés elején Gyurcsák János alpolgármester a Karcagvárosi önkormányzat nevében köszöntötte Béres Attilát. Egy magánszemély alkotta a közösség egyik tagját, aki a közösséggel együttesen a legtöbb egyéni természetbeli támogatással, maszkokkal, kesztyűkkel és fertőtlenítőszerekkel segítették a Karcagvárosi önkormányzatot a COVID-19 járvány elleni védekezésben. A Karcagvárosi önkormányzat képviselőtestülete 2009-ben alapította meg a karitatív tevékenységért díjat. Ebben az évben 98/2020-as számú határozat alapján az augusztus 20-ai ünnepi ülésen megosztva karitatív tevékenységért díjban részesült az a magánszemélyek alkotta közösség, Labonc János, Szatmári Zoltán, Lévai Ferenc, Béres Attila. Béres Attila az ünnepi önkormányzati ülésen nem tudott részt venni, így ezen az alkalmon vehette át a kitüntetését. A képviselőtestület egyhangulag elfogadta a beszámolót. A Karcagvárosi önkormányzat 2020 évi költségvetésének első fél évi végrehajtásáról. Gyurcsák János alpolgármester elmondta, hogy a tervek szerint hajtották végre a 2020 évi költségvetés első fél évében tervezetteket. Karcagi Nagy Zoltán, a pénzügyi fejlesztési és mezőgazdasági bizottság elnöke elmondta, hogy az említett időtartam kiadása megfelelő ütemben a fedezet folyamatos biztosítása mellett valósult meg. Természetesen ellenőrzés alatt tartják a továbbiakban is a költségvetés minden elemét. A testület egyhangúan támogatta a javaslatot a közösségi együttélés alapvető szabályairól és az ezek elmulasztásának jogkövetkezményéről szóló önkormányzati rendelet módosítását. Gyurcsák János alpolgármester elmondta, hogy a zöld felületek megóvása volt a rendelet célja, amely most módosításra szorult. Támogatta a testület a javaslatot a személyes gondoskodás nyújtó szociális ellátások intézményi térítési díjának megállapításáról szóló rendelet módosítására tett javaslatot. Gyurcsák János alpolgármester említést tett arról, hogy a takarékoskodás jegyében került ez a téma a testület elé. Karcagi Nagy Zoltán, a pénzügyi fejlesztési és mezőgazdasági bizottság elnöke elmondta, hogy támogatták a javaslatot. A testület egyhangulag fogadta el a tájékoztatót a karcagi többcélú kistérségű társulás működéséről, eredményeiről és célkitűzéseiről a 2019-es évben. 5 igennel és 3 nemmel elfogadták a képviselők a tájékoztatót a városi önkormányzat városgondokságának tevékenységéről. Pánti Ildikó képviselő hozzászólásában elmondta, hogy olyan szervezet a városgondnokság az önkormányzatnak, amellyel a lakosság és az ide látogatók rendszeresen találkoznak. Rendkívül is sokoldalú tevékenységet tudhat magáinak, amiért elismerés illeti meg a városgondnokság vezetését és munkatársait. A képviselő arról is szólt, hogy a városgondnokság feladatain kívüli tevékenységben is részt vállal, mint például a temetők esztétikumának megőrzése, amely dicséretes dolog. A képviselő a továbbiakban is jó munkát kívánt a városgondnokság munkatársainak. Elfogadták a beszámoló 2019 évi autóbusszal végzett helyi személyszállítás közszolgáltatás tevékenységéről. Egyhangulag elfogadták a képviselők a javaslatot a menetrend szerinti helyi autóbusz közlekedés szolgáltatás további biztosításáról. 6 igen és 3 nem szavazattal elfogadták a javaslatot Karcagváros vízi közműveinek 2021-2035 évre vonatkozó gördülő fejlesztési tervéről. A testület egyhangulag fogadta el a javaslatot a 0713 helyrajzi szám alatti kivett csatorna töltés művelési ágú földterület Gemini Kft. Részére történő használatba adására. Támogatták a javaslatot a Varró utcai bölcsőre felújítására című pályázat kivitelezéséhez kapcsolódó közbeszerzés megindítására. A képviselőtestület egyhangulag elfogadta a javaslatot a Rónai Malom közösségi célú felújítása című pályázat kivitelezéséhez kapcsolódó közbeszerzés megindítására. Elfogadták a javaslatot a Karcagi Szélmalom felújítására című támogatási kérelem benyújtására. Gyurcsák János alpolgármester ismertette, hogy a javaslat tartalmazza a Szélmalom vitorláinak felújításáról szóló pályázati lehetőség részleteit. A testület egyhangulag elfogadta a javaslat a közművelődési kerekasztal létrehozását illetően.
Gyurcsák János alpolgármester ismertette, hogy ennek célja, hogy véleményezni tudja a közművelődési rendeleteknek módosítását. Andrássy András képviselő hozzászólásában kérte, hogy létszámában bővülhessen a közművelődési kerekasztal tagjainak létszáma. Gyurcsák János alpolgármester elmondta, hogy jelenleg a megbízott személyek koordinálása mellett kezdi meg tevékenységét a kerekasztal, amely bővítésére az elkövetkezendő időszakban lesz lehetőség. Támogatták a képviselők a javaslatot az önkormányzat közművelődési feladatairól szóló Karcag város önkormányzata képviselő testületének rendelet módosítását. Név szerinti szavazásban egyhangulag elfogadták a képviselők a javaslatot a hulladékgazdálkodási feladatok ellátásához szükséges eszközök és ingatlan vagyonkezelésbe történő átadásáról a Nagykunsági Környezetvédelmi Kft. Részére. Támogatták a javaslatot az önkormányzat finanszírozási körébe tartozó nevelési és oktatási intézményekben a gyermekétkeztetés biztosítása érdekében kötendő ellátási szerződésről szóló határozat módosítását. Elfogadták a javaslatot a Karcag Táncsics körút 15 földszint egy ajtó alatti helység Klebersberg intézmény fenntartó központ karcagi tankerület részére történő térítésmentes használatba adásáról. Gyurcsák János alpolgármester hozzászólásában elmondta, hogy a fent említett napirendek megtárgyalására a lejárati idő miatt volt szükség. Elfogadták a képviselők a jelentést a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról. További napirendi pontok megtárgyalása zárt körben zajlott. Napirend előtt Lengyel János képviselő felszólalásában a városban történő közlekedési balesetek számát helyezte górcső alá, majd említést tett arról is, hogy érdemes megvizsgálni azt, hogy valójában zajlanak-e városunkban éjszakai illegális autóversenyek. Ennek felderítésében a rendőrség segítségét is kérte, valamint ilyen vagy ehhez hasonló esetekben a város kamerarendszere által készített felvételek megtekintését indítványozta. Gyurcsák János alpolgármester válaszában elmondta, hogy mindenképpen megvizsgálják az említett kérdéseket, és intézkedéssel lesznek irányukba. Következő felszólalásában Lengyel János képviselő a Dózsa György és a Zándor utca szeméttárolók ügyét elevenítette fel. Ugyan a Dózsa György utcára kikerültek a szeméttárolók, de a Zándor utcán még mindig hiányoznak. A képviselő ennek megoldását kérte Gyurcsák János alpolgármestertől, aki válaszában biztosította a képviselőt a szeméttárolók kihelyezéséről az érintett utcán. Molnár Pál képviselő hozzászólásában elmondta, hogy az említett területen valóban nagy örömmel fogadták az ott lakók a szeméttárolókat. Azonban felszólították Lengyel János képviselőt, hogy a saját ingatlanának környékét tegye rendbe és szállítsa, avagy szállítassa el az ott felhalmozódott hulladékot. Panti Ildikó képviselő felszólalásában kérte, hogy a kialakult járványügyi helyzetre való tekintettel fogadó óráinak egyik helyszín a Városháza egyik terme legyen a már megszokott Kádas György intézménye helyett. Gyurcsák János alpolgármester elmondta, hogy természetesen biztosított lesz a lehetőség a fent említett kérésre. Kozma Dániel képviselő felszólalásában kérdést intézett Gyurcsák János alpolgármesterhez arról, hogy milyen szakaszban van a kerékpárút fejlesztése. Gyurcsák János válaszában elmondta, hogy jelenleg a kerékpárút kivitelező cég elbírálása van folyamatban, majd ezt követően kerül sor a megvalósításra. Az ülés végén Gyurcsák János alpolgármester megköszönte a képviselőtestületnek az átmeneti időszakban végzett segítő munkáját, majd jelezte, hogy a következő testületülés megtartása október 29-én kerül sor.